Hát persze. Persze, hogy így van. Mindig azt mondod, hogy szeret. Nagyon. Így még nem is szerettem. Kolozsváron szerettem egy nőt 97-ben, de azt se szerettem úgy, ahogy téged, angyalom. Hát akkor hol az igazság? El foglak venni, becsület szavamra. Mihelyt ahhoz a kis pénzhez jutok, elveszlek. Ha a Schwechter aláírja és megkapom a pénzt, akkor úgy elveszlek, hogy csak úgy zúg. És akkor is fog szeretni? De még hogy? Egyszer elvettem egy nőt 89-ben Színérvár alján, de azt se szerettem úgy, ahogy téged foglak szeretni, hiszen te vagy az én életem. Te vagy az én ragyogó mindenségem. Mit nekem az ország gondjai és Shaftesbury hercegám jöjjön hadával? Ez a London csillaga. Úgy van, harmadik felvonás, ötödik jelenet voltak a békebíró. És meg tudná halni őt? Szó nélkül. Akarod? Akkor csak egy szót szólj. Nem, az Istenért nem. Csak Szereskővári. Szereskővári. Szerelem, e szó annyit takar, de ha Dobinyiné úgy akarja szívem, lábai elé teszem, és mint postatiszt nézek a világ szemébe, e harcban Lebidoá győz, gróf. Jaj, Szereskővári, szeres, ne szavalj annyit, ne citálj a szerepeidből, hanem szeres. Szereskővári, kérlek, nagyon szeres. Úgy érzem, hogy most nagy szükségem van a gyöngétsége. És a szerelemre? Úgy van, bíbornok. Ó, vicceltek mind, nem vagytok komolyak. A huszártisztek, azok férfiak. De az meg mind csapodál. Ti kedvesebbek vagytok, szegények vagytok, szépek vagytok. De nem lehet veletek komolyan beszélni. Légy komoly, Kővári, hiszen azt mondtad, hogy elveszel feleséget. Na, amit az ezredes mond, a szentírás... Ne kínos sár közé. Szeretlek és pont. Elveszlek és pont. Emlékezz a forró éjszakára, sár közé. Amikor szegények voltunk, de úgy éltünk, mint a galambok. Én ezt sohasem tudom elfelejteni, sár közé. Meghalok, érted? Sár közé. Mondd úgy. Hermin. Sárközi, ezt már megszoktam, és ez a te dicsőséges neved is, elveszlek. Második Lipót, portepéját hordom, és ezredem elsőnek vágta ki magát Rüttingsheim hígyán. Van még óhaja, kancellár? És még csak egyet. Nos? De ez komolyan? Hallgatlak. Fecseg. Kővári, te azt mondtad, hogy szeretsz. Hogy szeretlek. Talán imádlak, több, mint imádlak. Tiéd ez a rongyos életem, ez a dicsőséges. Ha mutatsz nekem valakit, aki másfél próbára úgy játszotta a Hamletet, mint én a Marosvásárhelyen, akkor megengedem, hogy ne nevezd többé színésznek. Kővári, nagyon búsulok, hogy nem hallgatsz meg komolyan. Na, mondd, Sárközi, mondd, hallgatlak. Ha szeretsz, akkor ebben az új darabban miért állsz a fináléban elém? A fináléban? Igen, amikor mind bejönnek, és az udvar azt énekli, jaj, te kis bohó királyfi, jaj, te kis bohó királyfi, akkor én, mint hercegnő, akinek a vőlegénye megszökött, átjátszom magam jobbra az asztalhoz, és ráborulok. És akkor jössz te, mint miniszterelnök, és azt énekled, elszökött, elszökött a haza reménye. És mi azt énekeljük rá. Ménye, ménye, haza reménye. Akkor nekem játékom van, zukogok, tördelem a kezemet, mert megszökött a vőlegényem. És te pont a pofám elé állsz. Sárközi, én a pofád elé állok. Igen, az egész szerepem egy semmi, egy rongy. Mert az egész második felvonást úgyis a várbörtönbe töltöm kenyéren és vizen.
és csak a harmadik felvonás végén szabadít ki a vőlegényem. És egy pár szavam van csak. Meg az a kis játék az első fináléban. Zokogni, az asztalra borulni, és amikor a kar nem énekel egy pillanatra, kizokogni a többi közül. És itt szeretnék valamit mutatni a tehetségemből. És te már mindjárt a negyedik próbán pont a pofám elé állsz. Sárközi, én a pofád elé igen, áll. igen, egészen eltakarsz. És én próbáltam kizokogni a hátad mögül, de nem lehetett, mert ugrálsz. Ha jobbra dugom a fejem, jobbra ugrálsz. Ha balra dugom, balra mész. Nem lát a közönség, s elveszett az egész szerepe. Hát most nem tréfálok, Sárközi. Egy pillanat, csak egy kérdést, bocsánat, csak egy kérdést. Mi vagyok én ebben a darabban? Te vagy a miniszterelnök. És mit mondok én akkor, amikor te ott sírsz? Elszökött a haza reménye. És mit mondasz te erre? Mény, haza, remény. És mit mondok én erre? Megbuktam, mint egy kancellár a karrieremnek. Fucs! Na és mit gondolsz, ehhez nem jár valami játék? A miniszterelnök csak egyszerűen elénekli, hogy megbukott, hogy fucs a karrierjének. Ez a legnagyobb emberi fájdalmak egyike, Sárközi. És a színésznek ezt kötelessége ábrázolni. Tehát amikor azt mondom, hogy fucs, akkor a fejemhez kapok, és jobbra ugrom, és ismét mondom, hogy fucs, és balra ugrom, és így ugrálok jobbra-balra keserű pofával, mint minden bukott miniszterelnök. Az ilyesmit meg kell játszani, Sárközi. De nem az én pofám előtt. Balról egészen elől állnak az apródok. Középütt ül az öreg király. Nem jut más hely az ugráshoz és a játékhoz, csak jobbról. Hát tehetek én arról, hogy te pontosan ott állsz a hátam mögött egy asztalnál és sírsz. Kővári, hiszen azt mondtad, hogy szeretsz. Mint a hold a csillagokat, mint a tengerhajósa a felkelő napot. Miért nyomsz el? Sárközi, én elnyomom. Magad is beismerted, hogy teljesen eltakarsz. Ápollak is eltakarlak. Az ember takarja a veszítását. Én is takartam 2 évig Szatmáron Benesnét, hogy végül is bocsánatot kért, és megadta a 10 forintomat. De az ember nem takarja azt, akit szeret. A harmadik felvonásban nekem jogom van eléd állni, mert te már bukott miniszterelnök vagy, én meg visszakapom a hercegnői rangot. És mégsem teszem meg. Amikor az öreg király bejön, és megrúg téged, akkor te olyan viccesen nyúlsz oda, ahol megrúgtak. Én tudom, hogy ez neked egy nüanszod, és félrehúzódom, pedig a rendező nem is mondta. Ez a szerelem, nem pedig az, hogy a pofám elé állsz, és úgy buksz meg. Hát ehhez aztán semmi között. Az életemet elveheted, de a művészetembe nem engedek belebeszélni. Ha nem tetszik, tessék, menj a rendezőhöz, menj a direktorhoz. Nekem itt 200 forintom van, neked 130. Meglátjuk, kinek lesz igaza. Kővári, hiszen azt mondtad, hogy szeret. Hát nem szeretlek, de a művészetem a szent. Nem vigyel előlem a fináléban? Nem. Akkor a harmadikban eléd állok, amikor a király megrúg. Szeretném én látni. Hát meg fogod látni? Hát szeretném én látni. Hát meg fogod látni? És még ez a rongynő azt meri mondani, hogy szeret. Ábránd, ábránd. Kővári. Mars el tőlem, te aljas. Nem lesz így, Kővári. Ha a közönség látná, hogy Sárközi délelőtt bőg. Nem mondja, Kővári! Szeres, Kővári! Fogsz még vele beszélni a művészetembe? Nem. Ó, egyetlen édesem, szívem jobbik virága, Ginevra. A keblemen e síró hajadon, mint tengeren a sajka, enyém a piros ajka, szívem remény. Ménye. Szívem remény. Ménye. Szívem reménye.